Akkor az U18-as csapatból, az akkori klubjából elvitték. Sarokkal vissza Neymar, Iniesta, hatalmas! Mekkorát focizik a Barcelona! 3-0! Most mit ír föl vajon Rafa Benítez? És hosszú idő után nem Neymar vagy Suárez párosa iratkozik föl a táblára, hanem Andrés Iniesta rúg egy félelmetesen nagy gólt, ami egyrészt önmagában nagy, ahogy belövi, de még nagyobbá teszi, fölfényezi maga az akció. Itt a sarkazás, Neymar ír egy újabb gólpaszt az ideiek mellé, és annyira jól állítja meg neki, hogy ezt innentől csak be kell helyezni. Fölvarja Iniesta a bal felsőbe. Cumi.